Mellár Tamás országgyűlési képviselő a vendégem, jó reggelt kívánok, jó reggelt, professzor kívánok úr. Beszélni fogunk arról, hogy felminősítette Magyarországot a Standard & Poor's és a Fitch Ratings is. Elképzelhető, hogy felminősíti, miközben a kormányzati részről azt mondják, hogy akár két osztályzattal is feljebb kellett volna minősíteni az országot, de először beszéljünk a tegnapi napról. Erős kezdést ígért az ellenzék. Az a kérdésem önhöz, hogy beváltotta ebbéli reményüket mindaz, ami tegnap történt. Erős volt a kezdés? Én azt gondolom, hogy talán jobb szó lenne arra, hogy más kezdés volt, mint eddig, és azért sikerült meglepni a kormány oldalt. És nem is az volt egyébként a leglényegesebb ebbe az egész kezdésbe, ami ott az országházban történt, hanem sokkal inkább az, hogy utána elmentünk Esztergomba, a Suzuki gyárhoz. Elmentek az MTVA-hoz is. És elmentünk az MTVA-hoz is. Tehát én úgy gondolom, hogy a jövőre nézve az egy nagyon fontos dolog lenne, tehát két fontos eleme van az ügynek. Az egyik az, hogy valóban egységesen lépjen föl az ellenzék, ez most megtörtént. A másik pedig az, hogy ne zárjuk be magunkat a házba, mert ott úgyis vesztésre vagyunk ítélve, hiszen a kétharmad, egyharmad arányú szavazások vannak, tehát ott mi nagyon alárendelt szerepet játszunk. Képviselő úr, sokkal ki kell menni az utcára. Jól értem azt, hogy mostantól fogva azt vizionálja, aztán javítson ki, hogyha nem, csak ezt értem a szavaiból ki, hogy mostantól az ellenzéki képviselők pártállásra való tekintet nélkül beülnek egy buszba, autóba, felszállnak egy vonatra, és különböző magyarországi helyszínekre el fognak menni, bemutatni egy adott régiónak a önök szerinti problémáját? Ez is elképzelhető, de én azt gondolom, hogy nem feltétlenül muszáj mindig együtt menni. Az persze nagyon fontos lenne, hogy azokat a témákat, amiket fölveszünk, azokat egyeztessük, és akkor úgy nyilatkozzunk meg különböző helyeket. Rendben, van koordináció? Te például az esztergomi utazást, azt körbe hívták önöket, igen. És akkor megkérdezték, hogy Mellár úr, ön jönne velünk, ő megmondta, hogy igen? Igen, ez egyértelműen, hogy egy ilyen koordinációt, és abszolút sikeres volt, mert tudomásom szerint mindenki ott volt az ellenzéki képviselők. Igen, sikeres közül. Volt abban, hogy ott voltak, viszont nem engedték be őket. Ez kicsikívül igaz, de nagyon fontos dolog volt. Az egyik az, hogy maga képviselők is szembesülhettek azzal, hogy milyen viszonyok vannak, és a másik az, hogy amiről Szél Bernadett is beszélt már, hogy egy dolgozó is kijött, aztán nyugdíjasok is jöttek oda hozzánk, és nagyon örültek, hogy végre ott vagyunk, hogy ezt a problémát fölveszünk, hiszen egy akut probléma, régóta meglévő probléma. Ilyen problémák egyébként nem csak a Suzuki-nál, hanem máshol is vannak az ország különböző részein. Tehát nekünk azt kellene elérni, hogy az emberek kezdenek el bízni bennünk, mert az ellenzéki politikát nem nagyon díjazzák sokra, ezt én érzékelem, bár én Pécset mindig próbálok kimenni az utcára, a vásárba az emberekkel beszélni, az ő problémáikat fölvenni, de ezt most már egységesen kellene megtenni. Tehát jól értem, azt azért vizionálja akár busszal, akár autóval, akár közös megjelenéssel, de mostantól koordináltan és közösen fognak folyamatosan lépni. Én bízom benne. Mit szól ahhoz, és nem akarom sem elviccelni, sem elcinkelni, sem kormány propagandázni, ahogy önök szoktak fogalmazni, de amit mutatok, az nem csak a Magyar Nemzet címlapján jelent meg, hanem gyakorlatilag, hát ha van ilyen, akkor ellenzéki oldal újságjaiban is, vagy internetes portárjain is, amikor két képviselő kiáll rá, és az egyik oktatáspolitikus, és azt mondja, hogy képviselőkbe folytani a szót illendő. Nem tudom, hogy hallott-e róla, hogy gyakorlatilag tegnap tömegek kezdtek el elipszilonnal, vagy fordított J-betűvel SMS-ezni, irogatni, mert mém lett abból, hogy nem tudnak egy szót leírni helyesen a képviselők. Hát ez egy sajnálatos baki, és nyilvánvalóan a kormánypárt erre most rá is játszik. És rá kell erre játszani? Hát aki ezt meglátja, azt mondja, hogy, bár bocsánat, azt mondja, hogy ők tiltakoznak, amikor egy szót nem tudnak leírni. Nem vonja el ez a fényt attól, tehát hogyha most megkérdeznénk 100 embert, ahogy ön mondja, az utcán jár, kimegyünk és megkérdezünk, hogy ez miről szólt, akkor én nem tudom, hogy hányan tudnák megmondani, hogy mi volt a politikai tartalma, de azt, hogy ez hogy sikerült, az biztos szerintem a többség megmondja. Hát gyakorlatilag egy ilyen akciót nyilvánvalóan úgy csinálnak, hogy valamelyik asszisztens, valamelyik segéd csinálja meg ezeket a táblákat. Hát, ez akkor, nem mentség, hát nincs egy helyettesítési szótár, vagy nem? Természetesen, de ez így van. Ön is megnézi, hogy mit tart a kezében.
tévében, nem? Igen, én meg szoktam nézni, meg hogy mondjam, én úgy szocializálódtam, hogy én egy személyes zenekar vagyok, mert nem nagyon voltak segédeim, tehát hát általában mindent én magam szoktam írni, és ebből következően nem vagyok annyira kitéve az ilyen dolgoknak, de valószínűleg nagy rohanás volt, nagy egyeztetés volt, nem nézték meg a táblázat, ezeket a táblázatot, hogy egy, vannak. Egy biztos... De ez hiba volt, ezzel szembe kell nézni, ezt el kell fogadni. Akárki tette, nem fognám rá egy asszisztensre. Tehát a felelősség nem az asszisztensre. A felelősséget el kell vállalni és vinni kell, mert különben nem megyünk előre. De nagyon szeretném látni, hogy vajon a kormánypárt ugyanezt a felelősséget vállalja egy csomó más ügybe, amikben ők követnek el komoly hibát. Na nézzük, Mellár úr azt mondja a felminősítést. Ugye a Standard & Poor's az felminősítette Magyarországot, a piaci megítélés alapján viszont Varga Mihálynak legalább Varga Mihály úgy véli, hogy 2 fokozattal kellene felminősíteni, mert hogy a erős kezdés van, jó a gazdaság, dübörög minden, tehát ezt mondja a kormány oldal. Hát én azt gondolom, hogy a helyén kéne kezelni ezeket a hitelminősítőket, mert kicsi kívül igaz, hogy ennek van valamekkora jelentősége, de ők nem általában mondanak a gazdaságról valamit, vagy nem egy általános bizonyítványt adnak a gazdaságról, hanem azt mondják, hogy a befektetőket próbálják meg valamilyen módon információkkal ellátni. De tőlünk függetlenek, tehát nyugatról... Tőlünk abszolút függetlenek. Ők aztán tényleg nem néznek kormányt és ellenzéket, hanem gazdaságot, forintot és eurót. Ők csak annyit mondanak, hogy itt és most tulajdonképpen van értelme rövid távra Magyarországon befektetni, mert viszonylag stabil pénzügyi viszonyok vannak, mert az adósságot kifizetik, és a többi, és egy viszonylag magas növekedés ütem van. De az, hogy milyenek a bérek, az, hogy milyenek a szélesebb gazdasági viszonyok, vagy milyen kilátások vannak a következő 2-3-4 esztendőre, arról ők nem beszélnek, majd 2 esztendő múlva beszélnek arról is. Ugyanakkor viszont nagyon jól látszik az, hogy az elmúlt esztendő egy kivételes esztendő volt, hiszen egy nagy választási konjunktúrának volt ez az eredménye, amikor gyorsított ütembe hívták le az Európai Uniós pénzeket, ugye példátlan, hogy 30%-os növekedést produkált az építőipar, tehát kialakult egy nagy konjunktúra, de egy nagy buborék is, aminek a következménye nyilvánvalóan az lesz, hogy le fog lassulni a gazdaság, nem véletlen egyébként, hogy Varga Mihályék be is indítanak egy olyan programot, amelyik egy gazdaságvédő programot, amelyik a nemzetközi konjunktúrális helyzet ellen próbál védeni bennünket, illetve az ellen egyébként, hogy nagy valószínűséggel kevesebb külső forrás fog érkezni Magyarországra, és ebből következően a gazdaság növekedés üteme le fog csökkenni a következő időszakban. Innen fogjuk folytatni legközelebb. Mellár Tamás, köszönöm szépen, hogy itt jártam. Én is köszönöm szépen a lehetőséget.